Sziasztok! Én Dávid vagyok, és amint látjátok, a címből is adódóan egy protein pancake teszt videót szerettem volna leforgatni, de tartozok egy vallomással. Úgy gondoltam, hogy ez egy ilyen reakció videószerűség lesz, de annyira balfasz vagyok, tehát ezt nem tudom máshogy megfogalmazni, hogy nem lett volna túl gasztronóm élmény, hogy itt bemutassam videóban az én életművemet, de itt látható a kis zacskója. Biztos láthatok már, ez egy ilyen protein palacsinta, csak most jutott el az én kis edzőtermembe, ilyen kis egyadagos kiszerelésbe. Az íz, amit kóstoltam, az a fehér csoki kókusz. Hú, na hát először is, amikor kiburítottam, úgy kell elkészíteni ezt a protein palacsintát, hogy veszel egy adagot, ugye így ki van mérve nekünk, de akinek például vesz egy 1 kilós, vagy nem is tudom mekkora kiszerelése, az ugye egy adagoló kanállal borít a kis tányérba, majd vagy vízzel, vagy pedig sovány tejjel ezt összeönti. És először ilyen tök szarul néz ki, mint amikor úgy nem sékerbe kevered össze a fehérjéret, ilyen tök furi-muri. Elkezded forgatni, és kezd kicsit ilyen sűrűbb lenni. Mint amikor tojásrántottát csinálsz, és a tojást kavarod össze. Na hát hasonló, és kezd besűrűsödni. A lényeg, ez ugye egy 1-2 perces folyamat, rárakod a kis palacsintasütődre, és ezt szépen át kéne forgatnod, nem úgy, mint ahogy nekem sikerült. Hú, hát az íze kurva jó. Tehát én pont most, ma nem tudom, hogy mikor feltöltöm a videót, milyen nap lesz, ma szombat van, szóval ezt a szombati napon most, hogy tisztában eszek, de diétázgatom, ezt a napot feláldoztam erre, és gondoltam ezt így most megcsinálom. Hát az íze, mint már elkezdtem mondani, kurva jó. Tehát engem egy kicsit ilyen tejbe papira emlékeztet, vagy a tejberi, és nem is tudom, és ezt egy ilyen kis kókusz, és ez ilyen tök kellemes kis íze van egyébként, de fú, úgyhogy nem eszel előtte édességet, meg úgy, hogy tényleg diétázol, tehát úgy ez az íz, ez... de egyébként nem egy ilyen kis alapcuc, mert én például soványtejet csináltam, mit tudom, abban van szerintem ilyen fél deci körül lehet egyébként egy ilyen adagoló kanálnyi, szóval az másfél gram lehet az én laktózérzékeny tejemből, ami fehérje, ez a 37 gram egyébként tartalmaz 157 kalóriát, tehát hogyha így okosan kiszámolod, az nem is annyira vészes. 5,4 g zsírt, amiből 2,3 g telített, 16 g szénhidrátot, ebből 4,1 g a cukor, és a 37 g-ban, ami egy kis palacsinta, tehát édességre beszélünk, van 11 g fehérje. Szóval teljesen jó. Egyébként, bocsi, csak a reggeli fehérjézésre nem nagyon volt időm, mert kressz vizsgám voltam, úgyhogy viszok. De egyébként erről is mesélhetek, mert erről is van mit. Most iszok az egyébként a Biotechnek az Isovaj Zero-ja. 8 hónapban volt akciós, és vettem egy ilyen fél kilós csomaggal, ez a mango ananász íz. Na hát most ez úgy kezdődött, hogy én a múlt hónapban eléggé be voltam égve, így rendeltem a Shopbuilderről, megtaláltam a legjobb, a legolcsóbb MHN sportos 100% Vejpro 3 kg 10.000 forint, amit be már egyszer beszoptam, mert karácsonykor is vettem egy fehér csoki eperiszt, azt hiszem ilyen formátumban. Hát úgy képzeljétek el ezt az ízvilágot, hogy van egy fehér csokink, de azon nagyon szar, biztosítatok már nagyon szar fehér csokis ízű fehérjét. Ez a kicsit ilyen, nem is tudom, ez a fújtos szar. Na és van egy ilyen adagod, az epret azt felejtsd el, tehát eperiszt azt abszolút nem éreztél benne. Ebbe beleraksz még egy algopirint. Kurva jó. Na mindegy, tehát erre nem is gondoltam, mert mondom, adok még a terméknek még egy esélyt. Na mindegy, rendeltem újra a Shopbuilderről, ez pedig egy csoki süti íz. Hát a sütit azt itt is el kell fejteni, vagy nem tudom,
nekem amikor például a Jumbo hardcore teszteltem, mikor Mastodon tesztem voltam, tehát az a csoki süti fogalom, az valahogy egy kicsit más. Egy nagyon picivel egyébként, tehát az finom, ez meg nem. Ez az iható. Na tehát ez pedig van egy nagyon szar csoki íz. Tehát csoki íz, de mint a Mikulás csokiban nem tejcsokisat kapsz, hanem valami kakaóporos most. Na ez tök ugyanez. Tehát van ez a csoki, de viszont ez már sokkal finomabb, mert ebben, mint hogyha csak fél algópirint raktál volna, szóval. Na mindegy, tehát egy kicsit már vágytam egy finomabb ízre, mondom, akkor veszek még a Biotech-től egy ilyen Isovágy Zero-t, kipróbálom 3000 forint fél kiló, nem mellesleg a reggel kis zappályhemhez, ez a csokis íz egyébként még keserűbb szar lett, tehát mondom, akkor valami gyümölcsössel vagy valamivel megturbozom. Na mindegy, vettem ezt az ananász mangósat, hát először tök jó volt, mert wow, van íze, finom, minden, de most már ilyen lassan, hogy elfogy, így egy hét után, hát ez a, nem tudom, alapból nem tudom miért vettem ananászos. Tehát én vagyok az az ember, aki évente egyszer megiszik egy ananász üdítőt, és az úgy tök jó neki. De mondom, veszek egy ananászos, mert miért ne? Na mindegy, megvettem. Akkor tényleg, amit mondtam, tök jó volt. Mondom, ez kibaszott jó vagy. És nem. Tehát az ananász mangó ízben, nem tudom, van az ananász, ez a gagyi ananász íz, tehát ez a siólevet felöntöd valami vízzel, vagy nem tudom mi, és kicsit ez a hígabb, ez a kicsit ilyen megpunyat ananászlév. Ez már nem a sárga, hanem a kicsit ilyen zöldes verziója az ananászlének. Na mindegy, és ezt az ilyen éresítőszeres ízzel, tehát na mindegy, egyszer jó volt. Mindegy, tehát amit elkezdtem mégis a videót, protein pancake. Van időtök, van pénzetek, próbáljátok ki, csak figyeljetek arra, hogy okosan forgassátok el, mert különben úgy jártok, mint én. Tehát, szájtek, protein pancake, kurva jó, durván, egy csomag, most verzióban szerintem ilyen 200-300 forint. Szóval már ennyi. Sziasztok!